Számolni! Tovább! Ó, nagyon jó, gyere Barbi, számolni! Hogy? Tovább! Gyerünk! Úgy, és többet, hogy, nagyon jó! Még egyszer Barbi, vágtátok tovább, folyamatosan! Gyere, mert az első elem, ez fontos, hogy jól érjek oda! Eregesd, nem az a lényeg, hogy az első elemnél jól érj oda! Ez az. 1, 2, 3, 4, és tovább. Jó, nagyon jó. Gyere, Fandi, te is még egyszer. Meg majd Barbi is még egyszer. Jó, akkor elég.